Bárától Bordeauxig tartó egyhetes utam 4. napjára, nagy csütörtökre kijelölt célom a Montserrati kolostor és hegyvidékének bejárása volt. Ismét Barcelonában kellett átszállnom. Mivel azonban korábban már alaposan bejártam a várost, most csak ebédelni akartam. Közben útba esett a híres katalán építész Antoni Gaudí egyik különleges épülete, a Casa Batlló. Egy itt élő, korábban Budapesten tanult Erasmus hallgatómtól kértem tanácsot, nem túl drága, mégis autentikus étteremhez. Megfogadtam a tanácsát. Az El Glop hangulatos katalán étterem, közel a Plaza Catalunyához, a főtérhez, úgyhogy mindenkinek ajánlom. Itt lélekben elbúcsúztam a mediterrán tengerparti világtól, mert ezután a szárazföld belseje és a hegyek felé vezetett az utam. Először a legfontosabb katalán zarándok helyett Montserratot vettem célba. A vonat Barcelona folyója a Llobregat völgyében visz a fogaskerekűig, ami 10 perc alatt 1200 méteres magasságba viszi fel azokat, akiknek nincs idejük gyalog megmászni a magaslatot. Rövidesen indulok föl a fogaskerekűvel a kolostorhoz, majd tovább az észak-katalán városba, Manrézába, ahol éjszakázni fogok. A fogaskerekűn felfigyeltem egy hirdetésre, amely a katalán nyelvet népszerűsíti és használatára buzdít. Katalónia egyik legmagasabb pontján a 11. században épült eredeti kolostort a 19. és 20. században jelentősen kibővítették. Mára egy tömegek fogadására is alkalmas központ jött létre, szállodával, múzeummal. De 70 szerzetes a mai napig itt él. A kolostor fiúkórusa pedig világhírű. A 7. században a mórok elől itt rejtettek el egy Fekete Mária szobrot, amit 200 évvel később kalandos módon talált meg egy pásztor egy barlangban. A barlang most is látogatható valamivel a kolostor alatt. De az igazán látványos dolog a Szent János siklóval még feljebb menni közel 1000 métert. Innen 2000 méteres magasságból egész Katalóniát be lehet látni. Szinte minden katalán eljön ide egyszer, hogy egy éjszakai hegymászás után fentről nézze a napfelkeltét.
Istenhez közel kerülni nem is lehetne jobban, nagy csütörtök este, 900 méter magasan a kolostor fölött. A homokkőformációk között még túráztam egy felejthetetlent. Több mint 1000 méter fölött elértem a hegy tetejét. Inkább mutatom a kilátást. Hát felértem, és itt már turisták sincsenek. Úgyhogy csak tényleg mi ketten vagyunk, én és a főnök. Hát nagyon köszönöm, uram! Fantasztikus! Őrület! Köszönöm, köszönöm! Ezt nem felejtem el egy darabig. Alapvetően síkság vesz körül bennünket, illetve nagyon alacsony dombok, és a kellős közepén ez a hegység emelkedik ki, mint egy sziget. Hát te ki vagy? Még valaki van itt ezek szerint? Na, jó van, nem vagyunk egyedül. Szia! Várj csak! Aha. Hol lehetsz, barátom? Aha. Ketten vagytok. Aha. Megyek lefelé a Montserrat hegyről a Kolostorig, ami maga is 700 méter magasan van. Ott messze ez lehet, hogy talán Barcelona? Nem tudom. Minden esetre nagyon szép az út. Azt hiszem, innen készülnek a képeslap felvételek és a hűtőmágnesek. De vannak érdekes részletek is, például az ott fönt az elefántszikla. Autóstoppal, majd busszal sötétedésre Manrézába értem, ahol a szállásom volt. A barokk város Katalónia szívében gótikus katedrálisáról és barokk épületeiről híres, de más érdekes arcait is érdemes megnézni. A katedrálisnál éppen a másnapi nagypénteki játékot próbálták.
Ezzel búcsúztam Katalóniától. Másnap reggel korán indult a buszom egy másik, de szintén katalán nyelvű országba, Andorrába.